Most fel fog jönni a sokszor ismételt feminista szöveg, hogy középkorú, fehér, jómódú férfiakkal volt el az irodalom. Nem csak íróként, hanem reprezentált alakunként. A zsaru az mindig egy 30-as amerikai csávó volt, a lovag az egy jóképű, 20-30 éves, vagy nyugat-európai, vagy általában angol. Úriember volt, mindenki mindig fehér volt, művelt és értelmiség, és én néztem, hogy oké, ez tök jó, de hol a többi?